Na, sziasztok! Először is. Nagyon-nagyon-nagyon sajnálom, hogy nem jelentkeztem eddig. Tényleg. De gondolhatjátok, hogy nem akartam azt, hogy valamelyikőtök is aggódjon, vagy bármi. Egész egyszerűen csak nem tudtam jelentkezni. De akikkel tudtam, hogy tudnak üzenni, tehát azokkal üzentettem is. Szóval úgy volt, hogy tudok intézni mobilnetet, de nem tudtam, úgyhogy ha van valakinek valamilyen ötlete, hogy egy havi mobilnetet hogy tudok mondjuk egy 100 megásat a telefonomra rakni, azt nagyon megköszönném. Meg hát úgy volt, hogy lesz wifi-nk, de az sincsen, mert hát elromlott, és még mindig nem csinálták meg. Úgyhogy remek. Szóval nézzetek körbe, ez az erdő, amit megvettem. Hagyok időt. Van lovam is. Csak vicceltem, nem az enyém. Sajnos. De amúgy gyönyörű ez a hely. És hogyha eddig biztos voltam abban, hogy egy erdőben akarok lakni, akkor most már ez 100%, hogy veszek egyet egyszer. Biztos van egy csomó kérdésetek, gondolom. Ezért elmondok ilyen általános információkat. Egy napom úgy néz ki, hogy felkelek 5:30-kor, kajálok valamit, meg felöltözök, megmosom a fogam, 4:45-kor szoktunk a melóba indulni, fél óra még odaérünk, becsekkolunk, 7-től dolgozunk 9 óráig, utána van egy 4 órás reggeli szünet, aztán 9:10-től 12-ig van egy ebédszünet fél órás, és fél 1-től 4:45-ig dolgozom, és nagyon későn érünk haza. Ilyen, hát hogyha boltba megyünk, akkor kb. 7 órakor, és megbeszéltük, hogy minden másnap megyünk csak boltba, mert egyszerűen brutális, hogy tényleg, tehát hogy elmegyünk 4:45-kor reggel, hazaérünk este 7-re, és pont annyi kedvem van, hogy zuhanyozzak, meg elrakjam a másnapi kajám, és már fekszem is le. Ennek dacára nem sokat alszom, szóval gondolom látszik rajtam, hogy milyen kibaszottul fáradt vagyok. Maga a meló ugye fizikai munka, dekorációs termékeket címkézünk át és dobozolunk be újra, nem megerőltető, szellemileg oda kell figyelni, hogy passzoljanak a zárak, meg a számok, meg minden, és igazság szerint csak ennyi. A vállam az mindig rohadtul fáj, tehát nem is érdekelne semmi más, csak hogy nagyon fáj a vállam, úgyhogy ha hazamegyek, az lesz az első, hogy egy gyógymasszört keresek. Amúgy Németország gyönyörű, nagyon szép helyek vannak, nagyon kedvesek az emberek, folyton előre köszönnek, meg integetnek, meg beszélgetni akarnak, persze nem értek egy szót sem. Nagyon nem finomak a kaják, tehát hogyha itt akartok lenni, akkor figyeljetek arra, hogy tejföles tésztát ne egyetek, mert itt nem kaptok egy normális tejfölt, ám bár kenyeret sem, meg péksütit sem. Tehát én ezt nem értem, mert Magyarországon bármelyik boltba bemész, és a péksüti az oké, tehát kirakják friss, 2, 3, 4, 5, 6 órán keresztül friss, sőt, még hogyha másnapra viszed melóba, még akkor is ehető, de ezek nem. Veszel egy péksütit, hogy majd másnap elviszed melóba, és másnap már beletörik a fogad. Úgyhogy a kaják nem lesznek a kedvenceim, max, amit én főzök. Remélem azokhoz legalább tudok normális alapanyagokat venni. Ma fogok bolonyait főzni, hát reménykedem. Akkor mi van még? Németországban nagyon gyűjtik szelektíven a hulladékot, iszonyatosan fanatikusan gyűjtik a hulladékot, ez biztos. Mikor beköltöztünk a szállásra, kaptunk egy kis táblázatot, hogy mit hova. Ettől függetlenül nem tudom ám. Meg a másik, hogy mindenre üvegbetétdíjat számolnak fel, ami 25 cent, ergo ha megveszel egy kartonásványvizet, az már 1,5 euró, csak az üvegdíj rajta. Szóval, hogyha megveszed, akkor az üvegbetétdíj nagyobb értékű és drágább, mint a víz, amit megvettél. Úgyhogy ja. Nem tudom, hogy ezt már mondtam-e, de
A melóban 4 környékbeli, vagy hát 5-en ülünk egy asztalnál, 3 környékbeli magyar, akiket addig nem ismertem, még ki nem jöttem, mellettem pedig egy lengyel hölgyül, akinek nem tudom kimondani a nevét, bármennyire is látom sokat a kis névjegytábláját az asztalon, ő beszél németül meg lengyelül, én meg magyarul meg angolul, úgyhogy nincs egyezés köztünk, kölcsönösen megállapodtunk ebben, hogy nem értjük a másikat, de nem baj. Mit meséljek még? Ja, hogy annyi, hogy az üvegbe tett az üvegeket. Nézd már, őzikék. Ezek remélem nem ide jönnek, mert sikítok. Felöklel a gecibe. De bocs. Tehát, hogy az üvegbetét díjat visszaváltják, persze le lehet vásárolni, csak azért mégis durva. Mert hát nincs is a környéken bolt igazából. Úgyhogy párszor már beszéltük a szobatársommal, hogy lemegyünk sétálni, itt fagyizunk, vagy iszunk egy limonádét, de hát... A másik, ami még kiborít, hogy Németországban például a Lidlben nem lehet darabra venni a gyümölcsöt. Ami azért gáz, mert nem vennék meg 3 euróért egy kiló narancsot, hogyha nekem mondjuk csak 5 darabra van szükségem. Viszont cserébe folyton találok ilyen 100%-os biogyümölcsleveket, meg smoothikat, amik tényleg nincs is benne se cukor, semmi, és azok olcsók, szóval így pótolom a vitaminokat. Nagyon szép Németország tényleg. Nem lesz a kedvenc országom mondjuk, meg nem lesz a kedvenc nyelvem se a német. És nagyon sok minden hiányzik, de biztos jót tesz ez a kis idő, távol mindentől. Jó, mondjuk barátaim rettenetesen hiányoznak. Nem tudom, mit mondjak még el. Aranyosak az emberek, kedvesek, segítőkészek, cukik, nem értem őket, de biztos aranyos dolgokat is mondanak. Nem tudom, hogy fogom feltölteni jétére ezt a videót. De majd meglátjuk. Viszont lesz egy másik is, úgyhogy 2 várjatok. Te jó Isten! Őzikék. Na jó, azt hiszem ebből a videóból ennyi. Ha valami érdekel, akkor írjátok le, aztán majd legközelebb is csinálok egyet. Remélem nem egy hét múlva lesz a következő bejelentkezésem. És voltunk az Európarkba, azt meg a következő videóban elmesélem, mert ebbe már nem fog beleférni. Na puszika!